Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mivel foglalkozik. Ez nem biztos, hogy ugyanaz a személy lesz, akiről legutóbb beszéltem. Ez lehet bárki, akárki, úgyhogy kezdjük is. Tehát az a kérdés, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni. Lehet, hogy úgy éli meg, hogy a kitartása az meglehetősen sok bajt okoz neki, meglehetősen sok problémával jár, és az otthon megélt hétköznapjai, a mindennapi szokásai, azok a rítusok, amiket csinálunk, például, hogy fölkelünk és elmegyünk mosakodni, vagy például fölkelünk és iszunk egy kávét, és csak utána megyünk mosakodni, vagy tehát mindenkinek más, tehát erre gondolok, mint rítusok, tehát, hogy ezek a dolgok, ezek összekeveredtek. Időnként mást akar csinálni. Valahogy itt most, bocsánat, de olyan érzésem van, hogy ő maga sem tudja, hogy miért változtat dolgokon. A sok év alatt berögzött szokásain egyszer csak valamit másképp csinál. Vannak ilyen emberek, persze vannak olyanok is, akiknek nincsenek ilyen nagyon merev berögződéseik, de azért valamilyen szinten mindenkinek van, bár van akinek könnyebb, van akinek nehezebb változtatni. Őnála ezt kifejezetten azt érzékelem, hogy ő neki ez meglepő és furcsa. És itt ez a hűség és a veszteség is jelentheti azt, hogy a szokásai, tehát amiben ő elkötelezett volt, amit ő úgy gondolt, hogy annak úgy kell lenni, abban valamiféle nagy változást tapasztal, tehát azt is jelentheti magában ez a két lap, és ezt érzékelem itt, de akkor nézzük a veszteséget, hogy mit jelent. Hát ezek egyértelműen ezt a helyzetet írják le, amit az előbb elmondtam, tehát, hogy benne vannak valami elégedetlenség, vannak benne olyan gondolatok, érzések, amivel ő nincs kibékülve. Valahogy amit eddig olyan helyén valónak érzett, azt most meg kell változtatni, azt érzi, hogy olyan változtatnia kell rajta. De nem tudja megváltoztatni teljes egészével, mert ott van egy valamiféle kapcsolat, ami útját állja ennek a változásnak. És akkor ez a kapcsolat, ez most nem szeretném belemagyarázni, hogy ez egy meglévő kapcsolat, ez egy bármilyen kapcsolat lehet, egy bármilyen elköteleződés lehet, ezek alapján még nem jelenthető ki az, hogy egy meglévő házasság, de azt sem jelenthetem ki, hogy ez most a veled való kapcsolata. De az a lényeg, hogy ő úgy éli meg, hogy a benne lévő változtatási kényszernek az útjában van egy ilyen elköteleződés. Na és akkor nézzük az örvendezést. Itt megint arról beszélnek a lapok, hogy a szokásokban, vagy ahogy megéli az életét, abban nagyon elbizonytalanodott, hogy helyese, hogy változtatni kellene. Tehát én nekem most itt az egész arról szól, hogy ő valamiféle nagy változtatás gondolkodik, vagy abban van benne, és annak a változtatásnak
különböző aspektusait mutatják itt a lapok, tehát hogy azt a nézőpontot, hogy ő neki van egy útjában egy elköteleződés, itt a másik azt mutatja, hogy ő egyébként pedig, ha nem változtat, akkor ezt így nagyon üresnek éli meg, és bizonytalan, hogy afelől is, hogy ha változtat, akkor az eredményes lesz-e, sikeres lesz-e, de ezt nem tudja eldönteni. Szóval, hogy most ez egy tényleg egy nagy változtatás, mert azt szokták mondani a legtöbb ilyen kártyavetésben, hogy a komfortzónáját kellene elhagyni. Na hát itt most ez egy őrült nagy komfortzóna elhagyásról szól. És annak minden mérlegeléséről, minden szemszögből való megfigyeléséről, meggondolásról, jól meghányja veti, megrágja, és benne van ebben minden az, hogy mi szól ellene, mi szól mellette, de ott van benne ez a feszítő kényszer, hogy változtasson, és megint az asztrológiát hozom elő, tehát például mondjuk egy bika, oroszlán, skorpió vagy vízöntő jegyű, domináns jegyű emberek, ők nagyon is ragaszkodnak dolgokhoz, főleg, hogyha több is van a képletükben ezekből a jegyekből, akkor az ő személyiségük egy nagyon ragaszkodó típust jelöl, aki borzasztó nehezen változtat bármilyen apró dolgon. Őnekik ez a dilemma, ami itt látható, az szinte fájdalmat okoz, lelki és fizikai fájdalmat is okoz egy ilyen változás. Míg egy más típusú jegyben, vannak úgynevezett változójegyek, ők könnyebben változtatnak, ők rugalmasabbak, ők úgy élik meg ezt az egészet, hogy nagyon is könnyedén, de ez a személy, ez úgy látom, hogy ő nem kifejezetten ez a könnyen változtató típusú ember kell lenne. Na nézzük akkor, hogy ebben a helyzetben veled kapcsolatosan miket gondol, mi jár a fejében veled kapcsolatban. Tehát az a kérdés, hogy ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, erre vagyok kíváncsi, erre kérnék szépen most. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, mit gondol, amikor rágondol. Újra szeretne vele találkozni, az is látszik, hogy szeretné stabilizálni ezeket, állandósítani ezeket a találkozásokat. És amikor leraktam például az állandóságot és a szerencsét, akkor az jött közbe, hogy Isten útjai kifürkészhetetlenek, és ez kifejezetten azt jelenti itt most az én érzésem szerint, hogy ő benne ez a hit, ez a bizalom erősödik fel azzal kapcsolatosan, hogy ő nagyon szeretne találkozni veled, megújítani ezeket a találkozásokat, állandósítani, és ez a mondás, amit mondtam, hogy ami jött, hogy az pedig azt a reménységet fejezi ki, hogy hát ha segítenek az égiek is, hogy ez megvalósuljon. És a szerencsére kérnék szépen most. Hát a szerencsére azt gondolja, hogy milyen szerencsétlen ő az érzések, tehát a szerelem érzése nélkül, vagy anélkül, hogyha nem élheti meg ezeket a szerelmetes érzéseit, és akkor a látogatásra kérnék szépen. Viszont itt
ezzel kapcsolatosan, hogy szeretném, hogy megújuljon ez a találkozás, ezzel kapcsolatosan félelmek vannak benne. A félelmek lehetnek olyan jellegűek, hogy mit szól hozzá egy idősebb, érettebb személy, aki, ha te vagy, akkor arra is gondolhat, hogyha ő újra közeledik, akkor vajon te mit szólsz hozzá, vagy ha másképp közeledik, mint ahogy eddig tette, akkor az vajon mit szólsz te hozzá, fogsz-e örülni neki, meglepődsz-e, vagy igazából örülni, tehát kedvesen fogsz hozzáállni. Ha nem rólad van szó, akkor pedig fél attól, hogy ebben a személyben ez a fajta változtatás, ez ilyen kiszámíthatatlan reakciót vált ki, és ez őt félelemmel tudja eltölteni. Tehát olyan személy lehet, akitől úgy tart, hogy nem, vagyis úgy gondolja, hogy nem csak az, hogy ő neki fontos, hanem tart is tőle. Tehát fél a reakcióitól, fél a kiszámíthatatlanságától, aki valamilyen módon sakban tartja. És mielőtt ilyet írnátok, hogy lehet, hogy fél valaki 50-60 évesen, akkor annak szívesen javaslom azt a Ikellán kurzusomat, ahol kifejezetten ilyenekről is beszélek, hogy mi a különbség a lelkitársi, karmikus kapcsolatok és egyéb kapcsolatok között, vagy lehet, hogy ennek csinálok egy ilyen rövidített verzióját is. Mert amint megértjük a különbségeket, akkor azt is és miért történnek ezek, akkor azt is megértjük, hogy bizony léteznek olyan emberek és dolgok, amik képesek a másikat sakban tartani, és legyenek bármilyen erős emberek, mindenkinél van erősebb. Mindenkinél. És ha neki az a feladata, hogy ezt meghaladja, akkor lehet, hogy ezt az élete utolsó 5 percében fogja csak tudni megtenni, és az életének többi részét ő végig szenvedi. És ugyan haladja meg, na erről is beszélek például ezeken a workshopon vagy kurzuson, hogy ezt hogyan lehet így meghaladni. És aki ezt így átéli, akkor annak szerintem kicsit kezd változni a hozzáállása ezekhez a kapcsolatokhoz, és ez nagyon lényeges, mert nagyon fontos, hogy értsük meg a másik személynek a viselkedését. Onnantól kezdve a mi életünk lesz hatványozottan jobb, sokkal jobb. És itt most ez volt, amit szeretnék a figyelmetekbe ajánlani, hogy ezt átgondolni, de megnézzük, hogy egyébként mit érez irántatok, vagy mit érez akkor a kérdés az, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak, mi van benne, hogyan éli meg a jelenlegi szituációt, legyen az bármilyen is. Tehát mit érez ez a szeretett személy a néző iránt. Hát a vitától az biztos, hogy nagyon fél. Tehát, hogy ő nagyon fél attól, hogyha ő tesz valamit, akkor az milyen fogadtatásra talál nálad. Ha nem tesz valamit, és az milyen fogadtatásra talál, viszont az biztos, hogy ő valamit nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szeretne, és ennek ezt olyan módon, vagy ez a valami, amit szeretne, az valami igazán édes, szép érzés, édes, szép dolog, amit veled tervez, de hogy ezt te hogyan reagálnád le, na hát erről neki rengeteg kétsége és félelme van. És akkor nézzük azt, hogy mit tudhatunk meg erről a félelemről, mi az a konkrétabb, amit erről megtudhatunk. Lehetséges, hogy a múltban történtek olyan események, olyan különböző dolgok, amelyek alapján ő ezt a félelmet táplálja magában.
Nem biztos, hogy érti, vagy tudja, hogy azok milyen módon voltak hatással az ő, vagy a ti kapcsolatotokra, de mégis ő valahogy úgy összeköti ezeket. Na nézzük, hogy mi az akkor esetleg bosszúság. Arra kérnék szépen, hogy miért van itt ez. Láthatóan nagyon fontos, így a kettőtök kapcsolatát is tekintve ez az özvegyasszony nagyon fontos szerepet tölt be, mert a félelmeit egyrészt azt táplálja, hogy ő hogyan fog itt ebbe beleállni az ő reményeibe, illetve hogyan fog ő erre reagálni, és talán ezzel is összefüggésben van, hogy a múltban ezek nem biztos, hogy jól végződtek, ezek az ő elképzelései, és rettenetesen fél attól, hogy most hogyan, hogyha úgy közeledne, hogyha úgy szíve szerint tenni, amit szeretne. De akkor most megkérdezzük, hogy mit szeretne szíve szerint. A reményre kérnék szépen, hogy mit szeretne veled tenni szíve szerint, mire vágyik szíve szerint. Megújítani a kapcsolatot, ismét ez jött ki, megújítani köztetek a kommunikációt, a kapcsolódást, egy szenvedélyes találkozásra vágyik, legszívesebben a karjaiban benne is, és ott szorongatna és ott táncoltatna meg, tehát ott táncolna veled. Ezt mindenféle értelemben érthető. Szép gondolatai és érzései vannak, de az is látható itt, hogy a terveit tekintve mondjuk így, hogy nem annyira egyértelmű, mint amennyire esetleg te szeretnéd. És akkor itt nagyon finoman céloztam arra, hogy lehet, hogy másképp gondolná a dolgokat. Én ez alapján nem biztos, hogy randiznék vele. Hogyha hosszú távú terveim vannak ezzel a személlyel, akkor ez nem biztos, hogy azt támasztja alá. Na, megnézzük akkor, hogy mi az, amit ő tervez a következő néhány napra, egy hétre. Tehát tervez-e veled bármit, találkozást. Tehát az a kérdésem, hogy ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan milyen tervei vannak a következő néhány napra, egy hétre, mit csinál vele, mi fog valójában történni, inkább nem is a tervekre, hanem a mi történik, mi fog történni. Nem a tervekre vagyok, mert az sok lehet, és nem valósul meg. Hát, vagy a függőségeiben menekül attól, hogy téged hátra kelljen hagyni, hogy ne kelljen többé rád gondolnia, és akkor ezért a függőségeiben menekül, és újra és újra a távolmaradást eredményezi ez a függőségbe menekülés. Ennek van nagy esélye az én véleményem szerint, az érzéseim szerint most, és a tolvajt szeretném. Függetlenül attól, hogy milyen nagyon szeretne beszélni, milyen nagyon vágyik rá, az, hogy veled legyen, az, amit az előbb elmondtam, az még mindig érvényes.
de itt azt látom, hogy ő leveszéli magát újra és újra erről. Na, még a katonatisztre kérnék szépen. Hát lehetséges. Itt megint csak ezt látom, hogy ezt a belső küzdelmét. De nem tudom, hogy ez a személy, ez mennyire, vagy ki ez, vagy hogyan van. Azt látom, hogy ő, hát mondjuk így, hogy gyámoltalan. Elképesztően nagy vágya van az irányodban, nagyon szeretne veled lenni, érzései is vannak, de jelenleg még nem tart azon a szinten, hogy azt tudná neked mondani, hogy érted, bármire hajlandó vagyok. Tehát ezt most még ne várd tőle, hogy bármire hajlandó lenne, érted, ő még nem tart itt. Ha ilyet várnál, akkor ez most nem fog bekövetkezni. Ha megelégszel azzal, hogy találkozzatok, és az a találkozás csak ennyiről szól, hogy találkoztunk, és akkor nincs hozzá kötve semmilyen egyéb hosszú távú elköteleződés, akkor arra igenis van esély, arra is, hogy beszéljetek, mert látszik, hogy mennyire szeretné ő is, vagy ő mindenképpen, függetlenül attól, hogy milyen nagyon tart attól, hogy nem tudja, hogy hogyan, milyen lesz a fogadtatás, mégis ott van benne ez a mérhetetlen vágy. De mondom, hogy itt azért ő nem tartott, hogy ott hagyna csapott papot, és csak hogy jöjjön. Azt azért itt nem. És bármit jelentett ez a csapott papot, ez most az jön nekem, hogy néztem egy filmet, és akkor ott az ilyen az Outlandernek egy része volt, és akkor ott ilyet mondtak, hogy akkor én követlek bárhova, mondta egyik a másiknak, és másik az egyiknek is, na ezt itt nem lehet. Tehát nem ez a szituáció nem az még nem. És ezt biztatólag mondom, hogy még nem. De ez csak akkor biztatás, hogyha te is erőteljesen tisztában vagy azzal, hogy mik a te értékeid, és mi az, hogy mennyire értékes vagy te, és ezt te kikérd magadnak, és nem ilyen módon, hogy kikérem magamnak, hanem különböző finom jelzésekkel ideje nekünk nőknek megtanulni a női viselkedést, a férfiaknak ebből kifolyólag majd a férfi viselkedés, de mielőtt itt... Tehát a férfiak akkor tudnak férfiak lenni, ha a nők nők. Ez minden olyan coach és olyan tanácsadó, segítő ezt gondolja, aki ezzel komolyan foglalkozik, nem a feministák, azok más irányt képviselnek, hanem az igazából a hagyományos párkapcsolatot visszakívánók, ahol a férfi férfi, a nő meg nő, azok azt gondolják, hogy a nőnek kell a férfit magasra emelni, és a férfi is tulajdonképpen arra vágyik, hogy egy nő mellett férfi lehessen, és ne egy másik férfival, egy erőteljes férfi energiával rendelkező nővel kelljen neki együtt élni, úgyhogy ezen érdemes elgondolkodni, hogy ez kinek hogyan van. Itt azért mondom, hogy itt ez nem egy olyan energia, amiben nincs benne a szép folytatás esélye, de ahhoz ennek a személynek mindenképpen még erőt kell gyűjtenie, ezt meg belőled merítheti, de nem abból, hogy azt mondod neki, hogy biztatlak, meg melletted vagyok, meg mit tudom én, a csúnya dolgokat körülötte részletezzük, mert az őt nem emeli. Ami emeli, az
a belévetett hit, a kitartás, és az a fajta kitartás, hogy én kitartok amellett, hogy én értékes vagyok. És ő is akkor ezáltal értékesnek fogja magát tekinteni, hogyha egy értékes ember engem szeret, akkor én is értékes vagyok. Ezt nem mondjuk így ki, de valahogy a tudatalattinkba ez így megy át egyik irányból a másikba, és ez alapján működünk. És így lehet ennek a szeretett személynek segíteni. Én köszönöm szépen, hogy itt vagytok. Köszönöm, hogyha kommenteltek, megírjátok, mi a véleményetek, hogy gondoltak ezekre a dolgokra. Ti mit tesztek azért, hogy a társatokból kihozzátok azt a wow férfit? Hogyan hozzátok ki, főleg azok, akiknek sikerül, azokra megírhatják a véleményüket, akár külön is, nem csak a kommentbe, de hogy hogyan tudjátok benne erősíteni, kíváncsi vagyok rá, és akkor, ha tényleg ilyen sikeres, akkor ezt ugye el is tudom mondani, hogy mások is okuljanak belőle, ötletek azok mindig jók. Én ezeket, amiket mondok, egyrészt megtapasztaltam, másrészt több helyen is, több férfi tanítótól is tanultam, akik arról beszéltek, hogy a férfiak hogyan élik meg az életet, tehát teljesen más, mint egy nő, és hogy ők mit részesítenek előnybe, és én azt próbálom női nyelvre fordítva továbbadni, úgyhogy ha ezt így ilyeneket mondok, akkor ezt ezért teszem, hogy hát ha valahogy sikerül átadnom azt, amit én megtudtam közben, és köszönöm, hogyha erről írtok, és a lájkokat és feliratkozást is, és a leírásokban pedig megtaláljátok az elérhetőségemet, megtaláljátok azt is, hogy hogyha ti belsőtökben mi az, amivel kellene foglalkozni, akkor ott van az a Gilded Riveri tanfolyam, az egy Lenormand kártya, és annak az a lényege, hogy jobban magadba tudsz nézni, jobban meglátod a belsődet, amivel eddig nem tudsz nem tudtál eddig szembenézni, vagy ha egyéni konzultációt kérsz, akkor keressetek az elérhetőségemen, de amíg nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!